Üres hang szól, baj van ám, tűzoltó Szar! áll. Hogyha gond van, ott terem, hegyen vagy hegyen, hagyj helyet, itt jön Szar! a tűzoltó, az okos bátor, Szar! a tűzoltó. Ő éber erős, nézd egy igazi hős. Tűzoltó. Szar! Tűzes. Szar! Szia, Norman! Te is kimész ma a foci meccsre? Nem, James, én inkább gyakorolni fogok. Jaj, James, már hogy ne mennék a foci meccsre? Hisz ez az év legnagyobb sporteseménye! Nézd! Az ott egy sztárfocista! Szar! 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 Adna egy autogramot az ászlómra, Szar! bácsi? Nagyon szívesen. Alig várom, hogy megnézzem a góljait. Én fogok a leghangosabban szurkolni. Na, azt már biztos nem Norman Price. Megígértem Bella lazányának, hogy ma segítesz neki a pizzás büféjében. Ne feledjétek, tüzes tömlők! Ez a meccs nem a játékról szól, hanem hogy gyűrjük le Trevor csapatát. A lényeg, a legfontosabb, hogy megnyerjük a meccset. Kérem az edzőket, fáradjanak a pályára a pénzfeldobáshoz. Trevor, jó öreg, sportellenfelem. Újra egy pályán. Úgy bizony, Norris. Kise idegesnek tűnsz. Dehogy, csak előre aggaszt. Milyen dühös leszel, ha majd veszítesz? Érme fel! Írás? Hey! Fej! Ez nem ér! Miért nekem kell Bellának segíteni pont a meccs napján? Már lehet, hogy nem is lesz ez olyan rossz. Ciao, Norman, grazie! Kedves tőled, hogy önként segítesz ma nekem. Elnézést, de lemaradok a meccsről. Focira most nincs időnk, Norman. Baszódjál meg! Mekkora választék? Te mit ajánlanál, Norman? Azt ajánlom, hogy Rákosodjál el! Szép volt, drágám! Majdnem olyan jó focista, mint én. Szar! Ide! Itt vagyok, Elvis! Állj! Nem így kell cselezni, majd én megmutatom. Ide, uram! Szabad vagyok, stílparancsnok úr! Nyugalom, uralom a helyzetet. Gól! Nem, Elvis. Ha rendesen figyelsz, egy-kettőre maestro szakács lesz belőled. nem akarok maestro szakás lenni, engem most a meccs érdekel. Először kinyújtjuk a tésztát, Bellissimo. Baszódj meg! Ilyen kerekre, így né. Aztán jöhet egy nagy adag paradicsomszósz. Jaj! Utána ráhelyezünk egy maroknyi incsiklandó mozzarellát. Elkészült, és most végre nézhetem a meccset. Baszódj meg! Utálok pizzát sütni. Sam, ide! A labdát nem szabad megfogni, igaz? Nem szabad, Elvis. Büntetőrugás a körmös pálcás esének.
Az évszázad büntetőrúgása következik. Állj! Tanuljatok inkább a profiktól. Így kell végrehajtani egy büntetőrúgást. Ó, édes jó Istenem, de hisz ez egy öngól! Kurva anyádat basznád szájba. Ez az! Gól? Felejtsd már el a foci meccset! Inkább nézz a lábad! Ussoljál, mert falhoz baszom azt a ronda kislány fejedet, te. Elé! Mamma mia! Norman, mit műveltél? Bazd meg. Nagyon sajnálom. A takarítást bízd rám. Inkább vedd ki a pepperoni pizzát a sütőből, és vidd el bennek a rakpartra. Oké, Bella. Kurva anyádat basznád szájba, te faszopó Jankó. Bazd meg. Ezt nevezik támadásnak. És ez? Védekezésnek. Így nem sok tennivalónk marad itt. Akár haza is mehetünk. És nézzétek ezt az ollórúgást! A hátam! Ez a pizza kicsit füstösre sikerült. Talán túl füstösre is. Jaj, ne! Tűz ütött ki a Körmöspálcási Parkban. Mamma mia! Ez aztán bellissimo! Kérhetek egy autogramot? Elnézést, hogy megszakítom az ünneplést, Norris! De elfelejtetted a jó öreg szabályt? A nyertes fizet? Hogy mondtad?